Sziasztok, én Gipsy vagyok, és ebben a videóban játszani fogunk egy ilyen cat szimulátor Catcraft-tal. Ez egy ilyen szimulátoros cucc, és macskával kell lenni, szét kell bontani a házat, vagy az udvart. Közben meg vagyok fázva. És hát szét kell bontani a házat, vagy a udvart, ahol vagy a boltot, mert boltban is lehetünk. Előtte még lehet karakter. Nekem csak ez a kettő. Ez van meg még ez van meg. Meg még lehet ilyen kalapot is választani. Nekem csak ez van meg, ez jó lesz. Egyelőre leszünk ezzel a macskával, és még van valami, hogy ide be lehet jönni, és itt van egy kaparófa, és lehet választani kaparófákat. Nekem ez a kék, és ez a kék, és ez a narancsárga nyerte el a tetszésemet, de egyelőre a kék lesz meg. Aztán még tudunk menni a fürdőszobában, de nem ezt akartam megnyomni, úgyhogy visszamegyünk a fürdőszobába. Na jó, nem megyünk vissza most. Tehát, akkor kezdjük a játékot, legyünk az elsőn. Először is itt választjuk, és akkor megyünk a udvarra, vagy nem tudom hova. Majd meglátjuk. Boltba leszünk. Ó, reklám. Istenem. Ki kíváncsi ilyen reklámokra? Komolyan. Jézus. Legyen már vége ennek a reklámnak. Ja, ez egy jó játék. Igazából. Na. Előzőleg kipróbáltam, és nagyon jó volt. Akkor most is jó lesz. Tehát megyünk egy macskával. De miért dob ki? Fú, egyből kidobott minket. Nem baj. Fú, add be nekünk. Add be, persze. Hülye. Én nem akarok játszani ezzel. Na. Úgy. Lehet, hogy most nem boltban leszünk. Remélem, hogy nem boltban leszünk. Meg akarom mutatni nektek az udvart. Ó, és udvar. Rohadjon ma meg a reklám. Aha, tetszik a reklám. Nagyon jó. És most muszáj végignézni? Amúgy. Mi ez a fos? Mi ez a fos? Na, de ne dob ki, kérlek. Aha. Ó, és házban vagyunk. Ez az. És megyek enni. Kaját keresni. És adok rá egy kis hangot is. Zene van, meg kb. Ahogy eszünk, azt is halljuk. Meg emberek is vannak már itt. Meg játékosok is vannak. És én vagyok az egyik játékos. Persze az embereket lehet zaklatni, mint hallhatjátok. Most is valaki zaklatta az embert. Itt nem volt husi. Egér. Ó, basszus, megette. Aha, ő egy olyan országban tartozik, ami zászló. Most zaklatok egy bácsit. Ja, és még nem mutattam meg nektek, pedig már csináltam ezt, hogy felmegyek, ugye vannak gyertyák a tetején, ha felbírok menni. Remélem nem csinálja meg helyettem más.
de még nem is tudják, hogy miben gondolkodok én. Ó, majdnem sikerült feljutni, mert akarok valamit. Feljutottam. Felégetem a házat. Mint láthatjátok, még egy ajándék. Fel tudom égetni vele bármit. Ja, és tovább bírom vinni a gyertyát. És tudok égetni vele. Megyek az emberhez. Ne lépj rám! A te kajád? Nem itt mondtad a kajádhoz. Mész. Nem gondoskodol a macskáidról. Nem gondoskodsz a macskáidról. Ó, milyen emberek. Amúgy meg nem. Haha. És őket nem zavar. Ja, őket, hogy ott ég egy ajándék, 2 ajándék. Tovább kell gyújtani a dolgot. És rálép a gyertyára, és nem fáj neki. Na, megyek fel, tovább. De miért dob ki? Az előbb nem dobott ki, gyerekek. Értettétek? Mármint az előbb is kidobott, de nem úgy dobott ki. Na. Most ne dobják ki, légy szíves, és ne boltba legyünk már. De boltba vagy. Nem magyarázom már. Kit érdekel az a japán? Mit tudom én, milyen fejem neked. Fú, de én nem akarok boltban lenni. Anya, nem vagyok éhes. Meg amúgy ez csak élelmiszerbolt, nincs benne játék. Fú. Inkább kilépek ebből, és megyek egy újabb izébe. Addig kikapcsolom nektek. Itt vagyok, és most utólag felgyújtom, és elköszönök tőletek, már nem bírom feltölteni utána meg a videót. Úgyhogy bocsánat, hogyha tehát most felgyújtom utólag a fenyőfát, megtalálom, hogy hol lehet kimenni. Fent vannak a kádon. Itt van a fenyőfa. Tucsu. Fönt van egyébként fönt van. Na, menjél már föl, mert nem bírom feltölteni videót. Csöröm már. Na. Jaj. Menjél már föl. Megégjek a tűzbe. Amúgy nem bírok megégni benne. Na végre. Figyeljetek. Upsi, most a fa is felég. Figyeljétek. Most minden ég. Búvérba. Na, ez a gyertya most itt marad, én felmegyek a helyemre, és elköszönök tőletek. Mert úgy illendő, ha elköszön az ember. Ja. Akkor itt lennék, tehát a tetején, vagy ide, nem tudom. Tehát akkor ennyi ez a videó, ha tetszett, lájkolj, illetve írjátok meg kommentbe, hogy
kommentbe, hogy legyen-e még ilyen videó. Sziasztok!